Köszönöm szépen a rövid bemutatást, és egy bemutatásra is folytatnám. Szerencsére egyébként egy önbemutatkozással is folytatnám. Szerencsére egyébként maga az előadás köt, mert annyi inspiráló előadást hallottam itt ma, hogy az ökológiai szőlőtermesztés témáján belül, amire a felkérést kaptam, mint előadó, rengeteg aspektusról szeretnék beszélni, de 20 percen van, úgyhogy maga az előadás vázlata fog ebben segíteni engem, hogy tartani tudjam. A téma választáskor egyébként bajban voltam, mert hogy az ökológiai szőlőtermesztés, mint rendszer, amelyet egyébként én talajbiológiai szempontból vizsgáltam leginkább, számos olyan klímaváltozással összefüggésbe hozható kihívással néz szembe, amiből egyre szeretnék most fókuszálni, és ez az ábra, ami itt szerepel, ez egy kicsit erre próbál is majd utalni, hogy nem sokára értelmet nyer, hogy miért is ezt választottam. A bemutatkozásról röviden, most a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetemnél dolgozom, mint adjunktus, és ennek jogelőd intézményeinél végeztem kutatásaimat. Látható egyébként, hogy különböző kutatási területeken más kollégák is az intézeten belül foglalkoznak az ökológiai vagy bióborkészítés vonatkozásaival, de kiemelném azt a jobb alsó képet, ami nekem különösen kedves, és Csaba előadásához is kicsit kapcsolódik, ugyanis nálunk is zajlik rezisztencia nemesítés, tehát a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetem Keszthelyi kampuszán is vannak olyan Bianca keresztezések, amelyeket nem kellett még permetezni egyetlen egyszer sem, és egyszer volt csak levélperonoszkárunk, és ezek most már kísérleti fajtaként rendelkezésre is állnak. Erre különösen büszke vagyok, én készítettem belőle az első mikroinfikációs tételeket. Tehát csak egy rövid kapcsolódás az egyetemi kutatásokhoz, és emellett egyébként van egy, aminek külön ambíció és örömet okoz számomra, hogy ökológiai és biodinamikus szőlőtermesztés kurzus indulhatott most már az egyetemen. Ez most már második éve zajlik, amit választhatnak a hallgatók. És ezáltal a konferencia idei tematikája szerint el tudnak mélyedni ennek a témakörnek a tanulmányozásában. Az, ami pedig a személyes hátteremet jelenti, az pedig az, hogy ahogy megint csak a generációs visszatekintés, édesapám volt az, aki a 80-as években elkezdett ökológiai szőlőtermesztéssel foglalkozni a Szentgyörgyhegyen, és ez mindezt úgy tette, hogy alig tudta megvédeni a szakdolgozatát, mert annak idején az egyetemen azt, hogy bio szőlőtermesztés vagy biodinamikus szőlőtermesztés az annyira, hogyha nem a kommunizmus évét éltük volna, akkor keresztet tartottak volna felé, mert annyira őrültségnek vagy unortodoxnak gondolták. Ő akkor elkezdett egy olyan rendszert felépíteni, ahol családnal és preparátumokkal permetezett. És utána 92-ben megalapította azt a családi borászatot, ami később 35 hektárossá kinőtte magát, és én ebbe nőttem fel, ebben a gazdaságban. És alapvetően egy ottani probléma indított el a kutatásaim során is. Ugyanis volt egy olyan ültetvényünk, ahol birkák legeltek, és tökéletesnek éreztünk mindent, hogy a biodiverzitás tombol, az ültetvény önmagában működőképes, de elkövettünk egy olyan hibát, egy altallazítást, hogyha nevesíteni szeretném, amiben a talajlakó gombák gyakorlatilag, mint később rájöttünk, mert először nem tudtuk, hogy mi a probléma, majdnem kipusztították az ültetvényt. És elindítottam akkor egy kutatást a témavezetőim segítségével, amit BSC-n, MSC-n és doktori képzés során végig vittünk, és annak a konklúziói azok, amelyekkel részben most ide érkeztem. Tehát attól, hogy egy ökológiai rendszer, és ez is ma már ugye elhangzott éppen előttem, egy ökológiai rendszer működését fontos, hogy értsük, mert akkor fogunk tudni úgy beavatkozni, hogy az a rendszer nem csak ökológiai, tehát környezeti szempontból, hanem gazdasági szempontból is fenntartható legyen. És már akkor, ez 2012-es év volt egyébként, ugye az egy nagyon-nagyon meleg és száraz év volt. És számos ilyen követte azóta az elmúlt évtizedben. Akkor megfogalmazódott bennem az a cél, hogy olyan helyekre menjek tanulmányutakra a tanulmányok során, tehát az egyetemi tanulmányok során, amelyek a Kárpát-medencében várható, a szenáriók alapján várható időjárásra már most rendelkeznek. Kies török területek, ahol annak idején a termékeny félholdba termesztettek szőlőt. Vagy Burgundia, amelyben ugye nagyon érzékeny fajtákkal, mégis ökológiai rendszerben képesek megtermelni csúcsminőségű borokat. Ugye mind gazdasági szempontból tudjuk, hogy Burgundiában azért nem szenvednek az eladással, és hogy nem is rossz palackáron értékesítenek, és működőképes Chardonnay Pinot Noir ökológiai rendszerek vannak. Vagy mondjuk Verona, ahova pedig úgy kerültem, hogy ma egy olyan lugasos szőlőültetvényben vertem sátrat, amelyben a talajnedvesség megőrződött augusztus közepén is, ahol az egész környező táj porzott.
És ez a lugasos szőlőtetvény indította el bennem azt a gondolatot, hogy ide vissza kell mennem, hiszen én talajbiológiával foglalkozom, és ez a kulcs. És aztán számos másik aspektus révén jutottam el oda, hogy ezekből a következtetésekből gyakorlatilag az itthoni rendszerben megpróbáljak én most édesapám nyomdokain bort készíteni. Az ábra, amelyet itt bemutatok, az egy szenárió megint csak, ami arra vonatkozik, hogy a Kárpát-medence, mert mi arra fogunk fókuszálni akaratlanul is, és egyébként Európa, hogyha geológiai értelemben veszük, Európa területein egy rizling például alkalmas lesz. Az, amit láthatunk lilában, mert hogyha Kárpát-medencére fókuszálunk, látjuk, hogy lilában tobzódik, az azt mutatja, hogy 70-ben alkalmas volt a rizling termelésre ez a régió, 50-ben túl meleg lesz hozzá. Rajnai rizlingről beszélünk. Vagy a következő, hogyha már pezsgőkről beszélünk, akkor Pinot Noir, hát ott nem lepődünk meg, hogy ott már 70-ben is csak bizonyos régiói voltak, hogyha csak objektíven nézzük, és kik nézik objektíven, új világ, Új-Zéland, Ausztrália, megtervezetten választották a fajtáikat, megtervezetten működik a termesztés technológiák, olyan fajtákat telepítettek, ami működik. Nálunk ugye az óvilágban hagyományok mentén dolgozunk, de hogyha objektívek lennénk, akkor azt néznénk, hogy Pinot Noir ültetvényt már nem biztos, hogy telepítünk, hogyha nem változtatunk drasztikusan a termesztés technológiánkon. Mert hogy alkalmatlan lesz rá, és majd lehet importálni esetleg Lengyelországból, vagy az északabbi német területekről. És hogyha ezt jóvá hagyjuk magunkban, akkor keressük a módját annak, hogyha ragaszkodnánk a hagyományos fajtákhoz, mert szívünknek kedvesek, mert elképesztő tudást halmoztunk föl, mondjuk gondoljunk, hogyha már Pinot Noir Burgundiára, mindent tudnak a Pinot Noir termesztésről. Nem akarják kidobni ezt a tudást és átnyergelni egy új fajtára. Ebben a rendszerben, amiben most tervelünk, és itt most pont a Badocsonyi Kutatóintézetem, az intézetünkhez tartozik, teraszos ültetvényt hoztam ide, ami sok szempontból, erózióvédelem szempontjából számomra kedves kép, viszont hogyha azt vesszük, hogy mi a legnagyobb probléma gyakorlatilag ma már a szőlőtermesztésben, hogyha egy évtizedes átlagot veszünk, elmondhatjuk, hogy az, hogy egész egyszerűen túl gyorsan, túl sok cukrot halmoz fel a szőlő, tehát hatékony az asszimiláció, és emellett párhuzamosan szerves savakból viszont kevés lesz a termésben, a mustban. És ezért mondjuk azt ugye szakzsargonnal, hogy savra szüretel a borász, főleg a pezsgő készítésnél, ez már régebbi hagyomány. És itt azt a ábrát próbáltam bemutatni, hogy az alapján, hogyha mi nekünk a mostani traktorokra, és már nem az MTZ traktorokra, hanem most már szűkebben vehető traktorokra optimalizáljuk a termesztés technológiánkat, akkor az önárnyékolás mint olyan már nem fog megjelenni, és ez korábban előnyös volt. Most viszont, amikor azt mondjuk, hogy az asszimiláció túlzottan hatékony, és már olyanok is előfordulnak, hogy nem a fürdzónát, hanem direkt a leghatékonyabb asszimilációs felületet levelezi ki egy szőlész, azért, hogy meg tudja őrizni a savtartalmat, hogy lassítsa az érés dinamikáját, akkor el kell gondolkodnunk azon, hogy hogyan tudunk egy ökológiai rendszerben, ahol ugye a kontakt szerek hatékonysága, tehát a nem felszívódó, a felületet védő szerek hatékonysága azon múlik, hogy mindenhova eljusson, a fürd belső részeibe is eljusson a permetszer, ott ugye fontos lenne a levelezés, de hogyha levelezünk, akkor azt is láthatjuk ugye, hogy a bogyó kitett lesz a perzselésnek, és egyébként a savveszteség is jelentősebb lesz. Hogyan tudunk olyan rendszert felállítani, ami az albedó növekedésétől, tehát ugye, hogyha nincsen árnyékolás, akkor ezt egy Hengyörgy-hegyi kép 2022. 7.-21. egy infravörös kép, ami azt mutatja meg, hogy hány fokosra melegedik fel egy frissen kapált felületű ültetvény, amelynek magas az albedója. Ugye? Sötét szín, barna vagy fekete szín. Látható, hogy a csúcs hőmérséklet akár 84 fokra melegedett föl. Igaz, hogy itt vannak bazalt kövek is, ugye, amik szürke, sötétebb árnyalatú, de ilyen hőmérsékletet tud fölmelegedni, és ugye ez, meg egyébként nagyobb víztömeg, mint esetünkben ugye a Balaton esetében, nem engedi még éjszaka se lehűlni az ültetvényt. Magyarul a növénynek a stressz helyzetét mi magunk fokozzuk azzal, hogy egy olyan ültetvényt alakítunk ki, amiben a mikroklímája az adott ültetvénynek magas, a hőmérséklet magas, és a mikroklímája kedvezőtlen sok szempontból a savmegőrzés előtérbe helyező borászatnak. És egyébként, hogyha már csak azt nézzük, hogy mit jelent még az, hogy egy ültetvényben a feltalaj művelt vagy nem művelt, itt ez egy saját vizsgálat, amelyet a Badocsonyi Kutatónak a tartalomkísérletében végeztem. 8 féle talajtakarást néztünk, az egyik volt a kontroll, amely ugye ez a mechanikai, be van karikázva, ezzel tudok mutatni, ez a mechanikai, ez az, amelyik kontrollként egy eróziónak kitett ültetvényen tárcsázott terület. Azt láthatjuk, hogy egy eső esemény után a
az alatta lévőköz képest, ahol van élő növényi gyökérzet, és ugye azt szoktuk mondani, hogy azért kapálunk, hogy ne legyen vízkonkurencia, az élő növényi gyökérzethez képest még rosszabb eredményt tudott produkálni abból, hogy milyen gyorsan veszíti el az eső után a feltalaj nedvességtartalmát. Magyarul az állítás, miszerint a vízkonkurencia miatt tesszük ezt, nem állja meg a helyét, főleg nem akkor, hogyha mondjuk van egy pillangós sorköztakarónk, ugye ez, ami be van karikázva fölötte, egy pillangós sorköztakaró növény kevesebb vizet fog elhasználni, és még nitrogént is csempész a talajba, és ha már talajbiológia, akkor hadd emeljem ki azt, hogy egyébként a élő növényi gyökérzetnél jobban semmi nem segíti a biológiai élet aktivitását, amely ugye nem sokára a következő diám, majd kitérek erre, hogyan segíti a szőlőtermesztőt. És mellette van egy borászati kémiai vonatkozás, ami pedig azt mutatja, szalmaborokat is készítek kísérleti céllal, mert izgalmasnak tartom a jégborok és késő születelésű boroknak az alternatívájaként. Azt látható, hogy ha takarásba helyezünk fürtöket töppesztéskor, akkor az, amelyik nincsen takarásban, az akár a 67%-át, illetve 20%-át a szabadaromás és vegyületeknek és kötött terpéneknek elvesztegetheti. Magyarul az a karakter, az a zamat karakter, az az illat, főleg illatos fajtáknál végeznek ilyen töppesztést, vagy akár késői szüretet, amiért mi szeretjük azt az alapbort, vagy amiért mi szeretjük azt a fajtát, elvész csupán azzal, hogy közvetlen napsugárzásnak van kitéve. Magyarul a levelezés takarás nélkül, közvetlen napfénynek kitéve, ilyen veszélyeket hordoz magában. És emellett ugye láthattuk, hogy ha ahol nincs talajnedvesség, ott a talaj szerkezetessége törvényszerűen romlani fog. Ahol nincs talajnedvesség, nem fogják jól érezni magukat ők. A szövetségeseink jelesül. Ugyanis ezek a szövetségesek fogják szerkezetessé tenni a talajt, fogják a lehulló levelet, vagy mondjuk a mulcsozott vennyigét lebontani, és ezáltal a növény számára szervetlenné átalakítani és felvehetővé tenni. Ha ők nincsenek, akkor az ott a talajban évek alatt sem fog lebomlani, nem lesz felvehető a táplálék. Ugyanígy a kiuttatott műtrágya vagy szerves trágya is a növény számára nem vagy nagyon lassan lesz csak felvehető. Tehát újabb gazdasági veszteséget is szenvedünk el amellett, hogyha a talajunk szerkezetlenné válik, az minden szempontból, ökológiai és ökonomiai szempontból is fenntarthatatlan rendszer, mert hogy növekszik a külső erőforrások igénye. Ez azt jelenti, hogy többet kell költeni a traktoros műveletekre, és többet kell költeni a tápanyag utánpótlásra, vagy ne adj Isten, nagy költsége, még akkor is, hogyha erre mondjuk később támogatást alakítanak ki, pótolnunk kell az elvesztegetett vízmennyiséget, és öntözésre áll át az ágazat egy része, még úgy is, hogy számos régiója világnak bizonyította már azt, Kaliforniát hozhatnám fel példaként, vagy Ausztráliát, hogy ez egy fenntarthatósági szempontból az esetek jelentős részében zsákutcának bizonyul, vagy azért, mert elfogy a vízforrás, vagy pedig azért, mert például egy homoktalajon felszaporodnak a nematódák, amelyek új növény kortani problémákat fognak okozni. Ez már csak tényleg röviden értékelném. Amikor azt hasonlítjuk össze, hogy biodinamikus, vagy organikus, vagy a hagyományos termesztési modell, akkor nézhetjük azt is, hogy a mikrobák hogyan érzik magukat, ugye ezeknek a mellékte, mondhatjuk, hogy mellékterméke, produktuma, különböző enzimeknek a termelése. És például, ha csak a foszfatász kiemeljük, láthatjuk, hogy egy biodinamikus rendszerben, és ez több mint 20 éves tartam kísérlet Svájcból, aminek ez az eredménye itt. A foszfatáz enzim csökkenésével olyan mértékben lesz kevesebb a felvehető foszfortartalom, ami már komoly gazdasági veszteséget tud jelenteni egy pincészet számára. És kiemelhetném itt akár a gilisztákat is, amelyek ugye jól ismert indikátorai a talaj szerkezetének. De hogy, és akkor itt mondanám azt, hogy itt egy kicsit elkalandozok a hagyományos értelembe vett ökológiai rendszerben gondolkodástól, mert egy új ötletet szerettem volna, egy új témakört, ami engem foglalkoztat behozni ide témaként. Ez pedig az, hogy egyik az az, hogy a monokultúrák alternatívája eddig elsősorban a sor köztakarás volt. De engem, ami frusztrál elsősorban ökológiai szülőtermesztőt, az a sor ajnak a karbantartása, sokkal nyűgösebb dolog is, illetve hogyha mechanikailag végezzük, akkor állandóan szerves anyagot juttatunk be, gyökeret sebzünk, ha kaszálunk, akkor a szőlőt meg tudjuk sebezni. Tehát ez egy nagyon fontos rendszer lenne, hogy itt, ha ki tudunk alakítani polikultúrát, akkor az egy nagyon nagy segítség tudna lenni a szőlőtermesztő számára. Ez a saját ültetvényemben fotózott kép, amelyben én 6 különböző növényt próbáltam ki ilyen szempontból, hogy működhet-e sorrajtakaróként. És itt a cickafarkra fekszik egyébként a macska érdekes módon mindig következetesen, és ugye ez például egy olyan növény, amelyik minden további nélkül működött, de egyébként
mentát és orosztárkonyt is tettünk bele levendula mellett, tehát kifejezetten egy jelenlegi felállás szerint egy jó működő rendszer, és ez csak egy gondolatindító akar lenni arra vonatkozóan, hogy az, aki megteheti, hogy mondjuk az ültetvénye mellett, főleg, hogyha még gasztronómiával is foglalkozik, polikultúraként tudja azt üzemeltetni, mert hogy tudja, hogy a levélről semmi nem fog lemosódni arra a gyógynövényre vagy fűszernövényre, ami miatt nem használhatná föl, annak ez egy plusz lehetőség, és ez csak részben a vízkonkurencia csökkentés, részben a munka, tehát a fizikai munkavégzés igényének csökkentése, és harmad részben pedig az allelopátiás hatás kiaknázására irányul, tehát az, hogy segítse a növényvédelmünket egy újabb diverzitás növelő növény. És emellett, most nem tudom, hogy sikerülni fog-e, emellett az árnyékolás témáját szerettem volna felhozni. Láthattuk, hogy a Prosecco zóna tényleg elképesztő, talán csak a rozék térnyeréséhez fogható az a mérték, amennyiben a fogyasztás és a Prosecco eladás mennyisége tudott növekedni az elmúlt években. Tehát ilyen görbét ritkán látunk. És abban a Prosecco zónában annak idején a peronospora elleni növényvédelemre olyan lugasos rendszer találtak ki, amely magas művelésének köszönhetően távolabb helyezi a talajtól, ahol egyébként átterelnek a kórokozók, a fürdzónát, és ezáltal csökkenti a növényvédelmi kitettséget. És emellett még mit tesz? Megőrzi a talajnedvességet, mert hogy közvetlen napsugárzás a kritikus tenyész időszakban, amikor ugye így néz ki az ültetvény, a legnagyobb nyári melegben nem engedi kiszáradni, és egyébként, és most ez egy fontos aspektus, az, hogy nincsen kilevelezve, az kevésbé probléma, mert hogy a kötképző, és ma már nem probléma ilyen kötképző rendszerekkel permetezni, tehát a permetező gépek között ez a technológia adott, ha ködöt tudunk képezni, akkor a zártságából fakadóan sokkal hatékonyabban fogja beteríteni kisebb mennyiségű növényvédőszer is a fürdzónát. És amellett ugye azt is láthatjuk, hogy kilóg a fürdzónából az a fürt, ezáltal a különböző mechanikai sérülések, mint amit egy fölforrósodó húzaldrót, vagy annak a befűzése és annak a nyűgje, az háttérbe kerül, vagy kevésbé lesz fókuszált. Ugye itt azt láthatjuk, hogy ez nem nincs új a nap alatt, ez régen is működő rendszer volt. A szőlő természetes habitusához sokkal közelebb áll az, hogy kuszonövényként nagy tenyésztörületen tudjon nőni. Ez természetesen fajtánként eltérő, hogy melyik fajtával lehet ezt gazdaságosan megcsinálni, és maga a megépítése a támrendszernek, hogyha nem fára futtatjuk, akkor az különösen nehéz tud lenni. Arról nem is beszélve, hogy aki fára futtat, ez egy, úgy emlékszem, bolíviai kép, ott azért ez egy elég nyűgös folyamat. Tehát nyilván nem ezt idealizálom, nem ezt az állapotot, és senkit nem erre bíztatok, bár egyébként házi, kerti körülmények között ezt is meg lehet próbálni, hanem inkább olyan rendszerre, amit a tudományos elvek mentén nem akar tovább. Itt is tudok lépni talán? Igen, amelyet a tudományos elvek mentén kutatók alkottak meg, és itt ez az a rendszer, amit Bellusséra rendszernek is hívnak, egy magasművelési módszer, amelyben egyébként úgy tudnak, egy magas szilvióz rendszerként kell elképzelni, úgy tudtak egyébként pezsgő alapanyagot termelni, ugye régen Prosecco-nak hívták ezt a fajtát, amivel tudtak nagy mennyiségben jó minőségű bort előkészíteni. Azért be kell vallani ehhez kapcsolódóan, hogy maga a rendszer azért nem terjedt el széles körben, és ami van is ültetvény, az sem fiatal, de láthatjuk azt, hogy ha maga a rendszer jól be van állítva, akkor egy olyan alternatívát tud nyújtani, és itt ez természetesen nem hatalmas szőlőtetvényeknél rögtön átállítást jelent, de olyan környezetben, ahol az ember több funkciót szeretne az ültetvényének kölcsönözni, az biztosítja azt az ökológiai szemléletet, amelyben organikus egységben a környezetével tud az ember termelni, hiszen a talaj élet is jól tud működni. Most itt ez pont egy rámcáfol, mert itt angol perjével szépen takarták az ültetvényt, és ezt élére kaszálták, de cserébe viszont nagyon látványos és jól használható. De hogy egy borászati vonatkozással fejezzem be ezt az eszmefuttatást, abban az esetben, és itt azt láthatjuk, hogy a Bellussi, ez volt az utolsó ilyen magas művelési ültetvény, egy hagyományos Guyot és egy Silvius rendszer összehasonlítva, milyen összsav, borkősav, almasav és cukor mennyiségeket eredményez egy mustban, akkor azt láthatjuk, hogy a korábbi preferenciánk ugye az volt, hogy minél hamarabb elérjünk magas cukorfokot, és ez volt gyakorlatilag az indikátora annak, hogy minőségi szőlőt tudtunk-e termelni. És ugye ez az, amit most paradigmaváltásként a szőlészek és borászok jóvá írnak magukban, hogy na, a fókusz megváltozott, a savra kell vigyáznunk, legalábbis, hogyha a hagyományos fajtákkal ezen
történelmi borvidékeken szeretnénk borszülőt termeszteni. És az a korábbi preferencia, ami ugye a narancsárga jelzett gülyó, jelzett, hogy alacsonyabb savtartalom volt ugyanabban a születi időpontban, viszont magasabb cukortartalom, az hátránnyá kezd válni. És az a rendszer, amelyik pedig ugye mondhatjuk úgy, ez is szerintem azért egy boldog szőlő, mert azért jó, a természetes habitusához képest ugye sokkal közelebb áll, és egyébként árnyékot biztosít. Jobb összsavtartalmat tudok eredményezni, és mondjuk egy szilvóz rendszerhez, amit talán jobban ismerünk Magyarországon, nem jelenti azt, hogy mondjuk például az éretlenséget indikáló almasav tartalma megnövekedett volna. Tehát, hogy jól kezelhető mustalapanyagot lehet itt termelni, és ez csak gondolatindítóként képzeltem. Svájcban, hogyha elmegy az ember a Zürichi tó partjára, akkor azt láthatja, hogy már ott is öntözik a szőlőültetvényt, mert hogy pótolniuk kell a vízmennyiséget. Ez nagyon jól mutatta számomra, mert én ezen azért meglepődtem, hogy a vízháztartással feltétlenül foglalkoznunk kell, és ott számos olyan természetes technológiai módszert választottak ki, ami jobban hasonlít, jobban gépesíthető, mint az általam bemutattak, de mégis az önárnyékolásra és a szőlőnek az organikus és ökológiai rendszerbe való megvédhetőségre fókuszáltak. Úgyhogy ezekkel a gondolatindító témákkal én megköszönöm a figyelmüket. Utoljára még ezt az ábrát csak röviden bemutatnám. Ez húgomnak az ábrája, akitől kértem, hogy rajzolja le a szőlőültetvénybe azt a 6 sorajtakaró növényt, amit mi beraktunk. Ugye itt láthatjuk ezeket egymás mellett. És hát először lefelejtette róla a gyökereket, meg mondtam neki, hogy az a legfontosabb a rendszeren belül, ugyanis itt az a lényeg, hogy a szőlő önmagában nem élne monokultúrában, ezek a növények segítik a talaj alatti korokozók elleni védelmét és a talaj szerkezetessé tételét, a rendszer így tud organikus egységet alkotni. Köszönöm szépen a figyelmet!